9 beteg példájával demonstráljuk a Bazadov-kór útrang diagnosztikáját. Az első eset a típusos kép frissen igazolódott pajzsmirigy túlműködés. Jobb lebeny, kifejezetten a szegény dorzál felé megnyúló lebeny, bal lebeny hasonló, itt kifejezettebb kötőszöveti sövényeket látunk. Ami nagyon jellegzetes, a keringés ennél fokozottabb nem lehet, hiszen szinte az inzert egészét erek töltik ki. Jobb lebeny először a folyamatos felvételnél. Kifejezetten ehhoz szegény az állomány. A keringés fokozott. Bal lebenyben ugyanezt látjuk. Helyenként kötőszöveti proliferációra utaló eugazdag gócokkal. Nem kétséges, aktív hormon túltermelésről van szó. Folyamatos felvételen jobb lebenyben kb. 15-20%-ban echo szegény területek figyelhetők meg echo normál alapállományban. Bal lebenyben ennél kicsit nagyobb az echo szegény területeknek az aránya. Göb nincs a pajzsmirigyben, ezek echo szegény területek és nem göbök. Kicsit fokozott a keringés. Jobb lebeny haránt metszett normális alapállományban kb. 15%-ban echo szegényebb területek, a bal lebenyben egy nagyobb echo szegény góc érdemel figyelmet. A keringés fokozott, úgy szintén a bal lebeny esetében is. Folyamatos felvétel, jobb lebeny haránt metszett most a keringéssel, majd pedig a bal lebenynél ugyanezt látjuk. 8 hónapja szedett metotrint a betegekkor eutiroid állapotban volt. Szabályos, normális alapszerkezetű pajzsmirigyet látunk, benne néhány százalékban kisebb ehhoz szegény felritkulásokat. Ez az útrangkép nyugodt, a keringés is az átlagosnak megfelelő, az aktív stádium Bazadov-kórhoz képest lényegesen csökkentebb a vaszkularizáltsága a lebenyeknek. A bal oldalon hasonló képet látunk. Ez azt valószínűsíti, a következő 3-4 hónapban biztos nem fog kiújulni a túlműködése. Egy éven át szedett napi 30 mg metimazolt ez a beteg, amikor erre az ultrahang vizsgálatra sor került. Jobb lebeny haránt metszetet mutatom először, echo szegény, göbbentes állomány. Kifejezetten fokozott a keringés, és ezért demonstrálom ezt az esetet. Ezek szerint ez a kifejezetten fokozott vaszkularizáció nem csak aktív hormon túltermelésnél, de súlyos iatrogén hipotireózisnál is pontosan ugyanolyan. Nyilván közös a mechanizmus, az egyik esetben a TSH elleni antitestek, a másik esetben pedig a magas TSH érték stimulálja a pajzsmirigyet. Egy gyakori útrang mintázat 4 hónappal a kezelés után. Még nem kisebb a pajzsmirigy, mérsékelten echo szegény a szerkezet, van benne egy nagyobb echo szegény terület is ennél a betegnél, emellett a keringés fokozott. Ettől lehetne a betegnek hipotireózisa is, vagy éppen eutiroid állapotban is lehetne, de itt még magas hormonszinteket észleltünk. Másfél évvel a kezelés után a napi 100 mikrogram eltiroxinnal eutiroid állapotú beteg. Jobb lebeny haránt metszett, mérsékelten echo szegény a pajzsminek a szerkezete. Kisebb, mint az aktív Bazadov-kórban. A keringés nem túl jellegzetes, általában az izotóp kezelés után még évekig az átlagos, normális pajzsmirigyhez képest valamivel fokozottabb vaszkularizációt szoktunk látni. Pallebeny hasonló szerkezetű, itt is kisebb pajzsmirigyet látunk, mérsékelten echo szegény szerkezettel. Nem toxikus göb és göbszerű részek Bazadov-kóros betegben. Jobb lebeny haránt metszett ventrálisan és dorzálisan egy-egy mérsékelten echo szegény, a környezetével egyező szerkezetű terime ábrázolódik. A zöld nyilak mutatnak ezekre. Az alsónál egyértelmű, hogy tok választja el a környezettől, ez lehet egy lebenyke, lobulus, de valódi göb is. Ilyen esetben azért nem szeretem a göb kifejezést használni, mert tapasztalataim szerint műtétre került betegeknél igen ritkán írja le göbként ezeket a szerkezeti eltéréseket a patológus. Itt viszont egy valódi göb, a jobb lebenynek az alsó részén, cisztikus, echonormál területeket tartalmaz. Felső rész, göbszerű részek, alsó rész, valódi göb.
érdemes ezeket a kifejezett fehéres foltokat megfigyelni, ezek proliferáló kötőszövetes részeknek felelnek meg. Tehát még egyszer, a göbszerű rész, a keringés a tokban pozitív. A másik oldal igen hasonló, enyhe ehojszegénység észlelhető a pajzsnyűben, de dorzálisan elkülönül egy nem geometrikus határú göbszerű terime, erre hasonlót tudok mondani, mint a túloldalira, ez inkább göbszerű rész és nem valódi göb. Egy az enyhe jóthiány mellett nem ritka koincidencia, Bazedov-kór és autonómia társulása. Jobb lebeny, ehoszegény, fokozott keringésű, Bazedov-kóra jellemző ez a kép. A folyamatos felvételen is jól meg lehet figyelni, hogy a pajzsmigy állománya lényegesen kisebb, mint a Bazedov-kórban megszoktuk, ez a túloldali autonóm adenoma sorvasztó hatásának a következménye, jelentősen fokozott a keringés a jobb lebenyben. Tehát ez a Bazedov-kórra jellemző ultrahang mintázat. Az ellenoldalon felső pólusban egy ehogazdag, tokkal övezett, cisztikusan degenerált göb. Érdemes megfigyelni a bal lebenynél a folyamatos felvételen majd, és itt is látható például a dorzális részen, hogy az autonóm folyamatnak megfelelően a göbön kívüli állomány ehoszegény. Tehát bal lebeny harántmetszett, felső rész ehogazdag, tokkal övezett göb, lejjebb egy másik mérsékelten ehoszegény, szintén cisztikusan degenerált elváltozás. A lebeny egésze autonómiaként ábrázolódott az izotópos felvételen. Fokozott a keringés, ahogy az autonóm adenománál megszoktuk, és még egyszer érdemes keresni a göbön kívüli állományt, ami ehoszegény. Ez a egyébként nem ritka Marin-Lénárd-szindróma, Bazedov-kór és autonómia társulása.